Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk benneteket ebben az epizódban, ahol a körülbelül 3000 hektáros Füred-Csopaki borvidéket járjuk körbe, milyen szőlőfajtákat használnak, hogyan telepítenek, milyen meccésmódokat alkalmaznak, és persze mik a hagyományok, milyen borok készülnek, és aki elsőre segíteni fog nekünk itt a borkúriában, az nem más, mint Kovács Tomi. Szia! Sok szeretettel köszöntelek! Az egész birtok ökológiai gazdálkodás alatt áll. Most egyébként konkrétan a birtok mag közepén állunk, ez a Szitahegy dűlő, fölöttünk van a borkúria, a bistróval, alatta a pincerendszer. Azért ez egy nagyon impozáns környezet, egy gyönyörű iroda, ha tetszik, szóval itt azért fantasztikus szőlőt művelni, illetve egy fontos kérdés, hogy milyen fajtákkal dolgoztok. Nekünk a kezdetektől az volt a filozófiánk, hogy ne sok szőlőfajtával dolgozunk. Éppen ezért 3 szőlőfajtánk van, ami úgy meghatározza a birtokot. Az olasz rizling, ami regionális főfajta, illetve Csopakon a fő védett fajta. Mellette van furmintunk, ami egész egyszerűen abból adódik, hogy Csopakon ennek olyan hagyománya van, hogy az olasz rizlinggel házasítják egy kis százalékban a sav miatt. A harmadik fajtánk pedig a kékfrankos, az pedig alapvetően Tihany miatt fontos számunkra, ugyanis ott az a fő fajta. Mik a legfőbb jellemzői a csopaki vagy Füred-Csopaki boroknak? Hogyan jellemeznéd ezt annak, aki kicsit kevésbé járatos ezekben a borokban? Pont azért érdekes ez a borvidék, mert eszméletlenül változatos geológiailag, meg mikroklíma, helyi völgyek klímái is teljesen mások. És milyen stílusú borok készülnek? Tehát nem ezek a kirobbanó illatos, gyümölcsös borok, ahogy mondtad, hanem sokkal inkább talán az elegánsabb, struktúráltabb borok, így lehetne megfogalmazni? Igen. Tehát a csopaki az mindig a finom egyensúlyok játéka egy ásványos sós lecsengéssel. És attól függően, hogy most egy magas méztartalmú terület, vagy egy vörös homoköves, már illatban, ízben teljesen elválik a két bor. Amit kiemelnék az, hogy régen, tehát 100 évvel ezelőtt szinte az összes szőlő, ami itt volt Csopakon, az bakművelésre volt metszve, nagyon sűrű térállással. Ez egy jó kérdés, hogy mitől lesz jobb a bor, hogyha bakművelésre metszük. Valószínűleg a tőkére vetítve alacsonyabb a terhelés, tehát koncentráltabb az anyag, de nem annak kárára, hogy mondjuk alkoholhangsúlyos lenne. Tehát a savak is megmaradnak. Mögöttem látjátok azokat a tőkéket, amikről beszélt Tomi az imént, a bakművelési tőkéket. Itt mögöttem egy viszonylag fiatal telepítés, ott kicsit lejjebb ilyen 10-20 éves tőkék, ahogy Tomi mondta. Ez azért nagyon fontos, mert az ökológiai gazdálkodásban a talajtakarás egy elengedhetetlen szempont. De mielőtt megkóstoljuk a borokat, azelőtt megnézzük, hogy hol készülnek, mert egy csomó érdekes dologra fény fog derülni. Például, hogy a hordók és a tartályok mellett milyen egyéb edényeket használnak. Nézzük meg! Egy 4-5 éve döntöttünk úgy, hogy hordót csak és kizárólag vörösborhoz használunk, és francia tölgyet. Mert mi azt szeretnénk, hogy a tihanyi kékfrankosunk az friss legyen, gyümölcsös legyen, és persze ott legyen egy kis kiegészítő fűszeresség a hordótól, de ne vigye el abba az irányba, hanem inkább beszéljen Tihanyról. Tehát a vörösborokhoz használunk francia tölgyet. A fehérek egy egységes technológián mennek keresztül, acélban erjed, és ami még érdekesség, hogy pirogránit kőedényeket használunk még elsősorban a furminthoz, illetve azokhoz az alapanyagokhoz, mondjuk olasz rizlingben, aminek mondjuk magasabb a sava. Egy nagyon fontos témát még nem érintettünk, és ez nem más, mint a pezsgő témaköre, ami hát egyrészt ugye reneszánszát éli kis hazánkban, másrészt pedig itt a borkúriában is készült, úgyhogy most ezt megkóstoljuk. Furmint, igaz? Azt mondtad. Nagyon tiszta illat, ilyen szerintem a közepesnél intenzívebb gyümölcsösség, pici zöld alma, pici mandula. Azt tudni kell róla, hogy az alapból szüretlenül került pezsgősítésre, és pirogránit kőedényekben erjed ez is. És akkor most, ami a pohárba került, az nem más, mint egy 2019-es, tehát egy friss bor, egy olasz rizling, igaz? Egy hegybor? Igen, csopaki szabályok szerint, tehát elvileg tartalmazhatna a 15%-ba furmintot is, egy pici van benne. Hát itt is egy nagyon tiszta illat, ez egy klasszikusan ásványos illat egyébként, tehát itt abszolút a kőzet köszön vissza, és nagyon szimpatikus gyümölcs. Nagyon tiszta íz, feszes struktúra, hát fiatal a bor, ez egyértelmű, szóval van ebben még lendület. Igen. Én ezt azt mondanám, hogy egy év múlva ilyenkor kóstoljuk, akkor lesz a
legösszetettebb, akkor már megjelennek a terciár jegyek, egy kis mandula, de még ott lesz a zöldalmás citrus. Jó, de jó, ez egy kis fenyőrügyes, rukola saláta, balzsamecet, valamilyen könnyű fehér húsú szárnyas. Köszönjük szépen, szuper volt! A Balaton Közép-Európa egyik legnagyobb édesvízi tava. Ennek megfelelően elsősorban a partmenti területeket érintő mérsékelt tóhatás, vagyis a nyáron hűtő, télen fűtő kipárolgása miatt elvitathatatlan előnyökre tettek szert az ültetvények. Emellett fontos megemlítenünk a Csopaki kódexet. Ez az önálló borvidéki szabályozás a hatályos bortörvény által meghatározott országos eredetmegjelölési területek rendelkezését veszi alapul, ugyanakkor a borvidéken készülő borokat szigorú keretek közé szorítja. A Csopaki kódexbor alapja az olasz Riesling, amely minimum 85%-ban, míg a Furmint maximum 15%-ban szerepelhet, és két különálló tárgykörbe, a hegybor és a dűlősbor kategóriákba sorolható. Az évente többször zajló érzékszervi vizsgálatokon történő megfelelés mellett utóbbi esetében fontos kritérium, hogy csak egy dűlő termése kerülhet a palaszba az említett arányok figyelembevételével. Még mindig Füred-Csopaki borvidéken járunk, és még mindig Csopakon, ezen belül is pedig egy új birtokra látogatunk, ahol egy kicsit beszélünk hagyományokról, és nem mással, mint Jászdi Istvánnal találkozunk. Szerbusz! Szerbusz! A hátunk mögött egy kísérleti kadarka ültetvény van, úgyhogy ha itt erre nézünk, mert ez a legközelebbi, akkor ez egy olyan ültetvény, amit 8 éve telepítettünk. A főfajta persze nem ez a főfajta, a Phylloxera óta az olasz Riesling, nem csak itt, a Balaton felvidéken, de ha Csopakról beszélünk, akkor biztos, hogy az olasz Riesling fővárosa az Csopak. Szőlészeti szempontból inkább a fehér fajtáknak kedvez szerinted a terület, vagy inkább a kékszőlő fajtáknak? Hát ha 20 évvel ezelőtt kérdeztél volna meg, akkor egyértelműen fehér fajták, és azóta azért érzékelhetően változik a klíma, nagyon sokat melegedett, úgyhogy foglalkozzunk el kékfrankossal, és foglalkozunk a kadarkával is. Hogyan írnád le valaki számára, aki kevésbé járatos a Füred-Csopaki borok fogyasztásában? Mi a legjellemzőbb ezekre a borokra? A frissesség, az egyediség? Hogyan jellemeznéd? Én azt hiszem, hogy ami a boroknak a sikerét, az, hogy szeretik a fogyasztók, az elsősorban az, hogy úgy tartalmas, hogy közben iható is. Tehát szomjatoltó és tartalmas bor, ez általában alternatívaszként szokott megjelenni, az, ami szomjatolt, arra azt mondjuk, hogy fröccsbor, ami tartalmas, arra azt mondjuk, hogy nem kérek még egy pohárral. Van olyan szőlészeti szempontból különleges, akár meccésmód, támrendszer, művelésmód, amit használtok? Amikor ide érkeztünk, akkor a legmenőbb dolog az ernyőművelés volt. Szép lassan, ahogy a világot jártunk, áttértünk az alacsony kordonra, egy-két csapos meccésre, és úgy látjuk, hogy ez az, amivel a minőségi borban a legtovább jutunk. Én azt hiszem, hogy a borászatnak az egyik legbonyolultabb része a fahasználat. Amikor mi elkezdtünk borászkodni, akkor az erősen barikolt, nagyon vaníliás ízű magyar hordók voltak divatban. Arra hamar rájöttünk, hogy ez nem áll jól a fehérboroknak, aztán arra is rájöttünk, hogy igaziból a vörösboroknak se állnak jól. Na jó, hát szerintem nagyon sok információt kaptunk, kóstoljuk meg akkor, hogy milyenek a borok. Egy Furmint olasz Riesling házasítás, ugye? 2017-ből, igen. Általában az 50% körül szokott tenni, mindig kicsit több a Furmint. Na most ez egy nagyon jó példa arra ez a bor, hogy miért érdemes megvárni egy bornak az ideális érettségi állapotát ahhoz, hogy fogyasszuk. Ez ugyanis egy tökéletesen fogyasztásra érett állapotban van, de még eltartható. Az illatok azok már közelítenek az érett gyümölcsökhöz, de még mindig rengeteg lendület van benne. És akkor most megkóstoljuk azt az imént megmutatott 600 tőkéről származó kadarkát. Mondhatjuk, hogy itt Csopakon az egyetlen kadarka? Hát nem Csopakon, ez a Balaton felvidéken. A főfajta volt a Phylloxera előtt, és nem telepítették újra. És többször ki akartam már vágni a 8 év alatt. Aztán mindig jön egy évjárat, amikor az ember azt mondja, hogy na hát azért ezt mégse. Nagyon összetett, nem szabad megpróbálni belőle bordói típusú bort készíteni. Soha nem lesz olyan mély színe, soha nem lesz olyan vastag, soha nem lesz benne annyi alkohol. Ugye sokat beszélünk arról, hogy a világ borízlése hogyan változik, de arról nagyon keveset, pedig egy nyilvánvaló tény, hogy maga az egész gasztronómia változik,
és az emberek fogyasztási szokásai egy picit talán már a könnyebben ehető ételek felé is sodródnak, és ezeket követi le a borízlés is. Úgyhogy ez egy nagyon jó bor, köszönöm szépen. És köszönöm szépen, hogy vendégül láttam. Na hát nagyon örültem, hogy itt jártatok, egészségetek. Balatonfüreden vagyunk, a Füred-Csopaki borvidéknek egy rendkívül emblematikus teraszán, ahol arról fogunk beszélgetni a mögöttünk elterülő gyönyörű kilátás előtt, ifjabb Figula Mihállyal, hogy miért is szeretsz Füred-Csopakon bort készíteni, és milyen szőlőfajtákkal dolgoztok, valamint egy fontos kérdés, hogy hogy látod a trendeket, hogyan illeszkedik ez a Füred-Csopaki borokhoz, vagy a Füred-Csopaki borok hogyan illeszkednek a borfogyasztási trendekhez. Egyszerű a dolgom, ide születtem. Egyébként egy könnyű dolgom van, mert hát ez a világ legjobb borvidéke. Tehát más borvidékre miért teveznék át, úgyhogy ha valaki igazán komolyan veszi a szakmáját, akkor nyilván a saját borvidékében maximálisan bíznia kell. Tehát hit nélkül magas minőségű bor nincsen. Egyéb iránt az tényleg nagyon-nagyon jól látszik, hogy olyan természetes környezetben dolgozhatunk, ami a világon nagyon-nagyon kevés helyen van. A legfontosabb szőlőfajta egyértelműen az olasz Riesling. Az olasz Rieslingnek a vörös megfelelője szerintem a kékfrankos, tehát ezen a két fajtán van hangsúly. És nem mellesleg, csak hogy én se lépjek is teljesen a saját cipőmből, egy gasztronómiailag nagyon széleskörűen felhasználható borokat adó borvidékren vagyunk, tehát iszonyatosan izgalmas borok születnek, amik rendkívül sokféle fogáshoz oda tehetők. Ugye könnyű dolgunk van, hiszen Európa legnagyobb édesvízi tava mellett állunk, tehát alapvetően egy olasz Rieslinghez egy balatoni fogas, hogyha az úgy van elkészítve, ahogy az olasz Riesling megkívánja, ami éppen a pohárban van, az egy tökéletes választás lehet. Ti nagyon hagyománytisztelőek vagytok, nagyon sokat adtok arra a múltra, amivel rendelkezik mind a család, mind pedig a borvidék tulajdonképpen, de közben azért újítotok, megújultok, kísérleteztek és előre néztek, és szerintem ez egy nagyon modern és egy lendületes hozzáállás. Ezt azért leköveti a borkészítés is, igaz? Én úgy tisztelem a hagyományainkat, és ezzel így vannak a kollégáim is, hogy közben az innovációnak az értelmes egységeit használni kell. Ha én például tudok úgy héjon erjeszteni ma fehér szőlőt, hogy közben beállítom a hőmérsékletét, akkor miért ne tenném, hiszen ez a minőséget szolgálja. Na nézzük meg egy kicsit a boroknak a szülőszobáját, mert van egy gyönyörűségesen szép pince, és ezt most meg is mutatjuk. Itt ülünk a birtok egyik legszebb részén, jelesül a vörösboros érlelőben, igaz, a hordós térben. És hát mi más kóstolgathatnánk a vörösborok között, mint egy jó fehéret, ami egy 17-es Öreghegy olasz Riesling, igaz? Alapvetően a vörös az egy ugyanolyan fontos része a munkánknak, mint ugye a fehér részek, de azért a arányait tekintve a fehér mindig több volt. Kékszőlőnek az első dombokon volt jelentősége, ahol a Balaton által visszaszort napfény mennyisége, meg hőmennyisége olyan nagy volt, hogy a fehérекnek elfogyott a savtartalma. Kóstolunk hordóból lehet? Persze. Nézzük meg egy szép kékfrankost. Momentán 300 és 500 literes hordók vannak a pincében. Egyébként ez mind magyar tölgyből készült hordó. Elégedettek vagyunk a magyar alapanyaggal. 225-öt már régen nem használunk, és a 300-asokból is inkább át fogunk költözni az 500 literes hordókba, kevesebb legyen a fa, hosszabb érlelési időt tudjunk alkalmazni anélkül, hogy ezek a fásígyek intenzívek legyenek, hogy a termőhelyi karaktert jobban meg tudjuk mutatni. Az Egyesült Államokban rengeteg magyar hordót használnak például. Nagyon elfogult vagyok a kékfrankosra, ezt be kell, hogy valljam, de amikor ilyen szép formában kóstolom, akkor pláne nagyon tetszik. Mi is sokat látunk a fajtában, tehát tényleg ha egyetlen egy fajtát kellene mondani, ami ugyanúgy alkalmas egy-egy termőhelynek a bemutatására, mint ahogy az olasz Riesling, akkor mindig a kékfrankos jut eszünkbe. Nyilván Burgundiában az ő kékfrankosuk az a Pinot Noir, tehát hogy ez a fajta viszont 1000 szállal kötődik az országunkhoz. Úgyhogy én hiszek benne, én azt gondolom, hogy lehet ezzel csodát tenni, és mellette egyáltalán nem baj az, hogyha nemzetközi fajtákkal is dolgozik az ember, hiszen mindenből csak tanulni lehet. Köszönjük szépen még egyszer, hogy ellátogathattunk ide. Egy fantasztikus borvidéket, Füred-Csopakot ismertük meg egy kicsit közelebbről. Szerintem látjátok, hogy ahány borász, annyi felfogás, és ez is csak növeli az összetettségét, a komplexitását a borvidéknek. Tartsatok velünk legközelebb is, egy újabb borvidéket ismerünk meg közelebbről. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok.